Sziasztok, Varga Tamás vagyok az itfröccs.hu-ról, előttem pedig a HomeTom HT16 Pro mobiltelefon készülék, és akkor nézzük meg az akkumulátort, illetve a SIM-kártyák helyét, vagy a microSD kártya foglalatot. Nem lesz nehéz dolgunk, hogyha a kezünkben van a telefon, akkor szépen így lefordítjuk, és ezen a sarkán van itt egy ilyen kis bemélyedés a körmünknek, hogyha ide szépen belenyúlunk, akkor teljesen egyszerűen szépen lehet pattintani a műanyag hátlapunkat. Itt van nekünk a 3000 mAh-es akkumulátorunk, ezt itt alul tudjuk kipattintani. Ugye amikor kicsomagolásnál is találtuk ezt a kis figyelmeztető cetlit, hogy ezt a fóliát innen el kell távolítani, hogy az érintkezés meglegyen és be tudjuk kapcsolni a készülékünket, mert ugye gyárilag az akkumulátor az benne van a telefon készülékben, így érkezik a csomagban. Ugye a microSD kártya bővítési lehetőségünk az elaszlott, itt van kettő darab microSIM foglalatunk. A microSD kártyát ide tudjuk berakni, teljesen értelemszerűen fel vannak rajzolgatva, hogy mit hogyan kell behelyezni. MicroSD-t maximum 64 GB-osat kezel a készülék a specifikáció szerint, úgyhogy ez egy 16-osomat biztos le fogja kezelni. Itt van nekem egy nanoSIM átalakító microSIM-re, mert nekem egy nanoSIM kártyám van most jelenleg. Ezt berakom az átalakítómba, csak mivel az átalakítóm nem nagyon jól működik, ezért nekem kicsit játszanom kell. Nektek nem lesz ilyen nehéz a behelyezés, mint nekem. Ugye itt is értelemszerűen ott van a rajz, hogy hogyan kell a SIM kártyát behelyezni. A rajz szerint pontosan így. Én egy kicsit így játszok vele, mert nekem a SIM-em kiesik a foglalatból, illetve az átalakítóból. Nektek biztos nem lesz vele ilyen nehéz dolgotok, ez le is esett, mert hogyha alapból már microSIM-ed van, akkor csak betolod és kész. Szóval ez nem a foglalat hibája, hanem az átalakítós megoldás az nem a legtökéletesebb megoldás. Ha sikerül, akkor tapsolni fogok. Mert egyszerűen kipattam a foglalatomból a SIM-em, és így, igazából így itt van. Végre sikerült bejátszanom. Ugye egy kicsit a gravitáció miatt máshogy kellett tartanom, mert már nem fogja meg rendesen a SIM átalakítom a SIM kártyámat, úgyhogy így kell behelyezni a microSIM-ünket, vagy az 1-es vagy a 2-es foglalatba, ugye mind a kettőbe rakhatunk be microSIM-et, mert dual SIM-es a készülék. Utána csak szépen visszarakjuk az akkumulátorunkat, visszarakjuk a hátlapot, és ennyi lett volna. Szóval ne ijedjetek meg, a SIM kártya behelyezése rohadt egyszerű, csak nekem sajnos már egy használt átalakítóm van, és azért megszenvedtem vele. Varga Tamás voltam az itfröccs.hu-ról, előttem pedig a HomeTom HT16 Pro mobiltelefon készülék. A vétektől, sziasztok!